Sziasztok, én Cukián 2006 vagyok. Sziasztok, én Cukián 2006 vagyok, és ebben a videóban a cica világ harmadik része. Csináltuk a ruhák, itt vannak a harmadik része. Egy cicával tudok most vidizni, a másik elment. Na Miti. Ide próbálom csalni. A másik cica az otthon. Mindjárt megmutatom kedves nézőinknek. Bocsánat, hogy belenyúltam. Na, játszunk most a cicával egy picit. Na, a ruháimat. Szia! Timi! Timi, cica, ja! Hová lett a vaj? Egy cica. Ha át fogunk menni mind a kettő a szomszédba, akkor abba kell mennem. Ott van. Ott van a cica. Ott a másik. A nagy cica sajna nincs is. Érzékeny. Fél. Ahogy az egyik néző mondta, aki megnézte a első videót, vagy a másodikat, hogy cukicicek, hát annak odaadjuk, ha dönt a közel, akik, mert ezek a cicákat eladjuk, nem pénzért. Nem pénzért adunk cicát. Ezt el kell adnunk, nekünk nem kell. Szóljon az a néző, aki kéri. Szóljon. Ha a nyakát simogatod, durambolni fog. Most nem hallottam. Cuki. Jó, van édeszem. Na, másik cicával is törölni, csak az annyira fél. Bocsánat. Annyira fél, hogy nem neki. Szia. Hát, szia. Hát, szia. Bocsánat, ez a jogért, csak... Nem tudom. Játszunk. Egy pillanat, és mindjárt jövök. Itt is vagyunk, kedves nézők. Most a cica, nem tudom mit csinál, de levideózom. Én meg úgy gondoltam, hogy van egy állat. És akkor azt mozgatom. És nem kéne. Cic. Vagy ott az az ág, amivel játszik. Na, gyere! Ne érj benne a vízibe. A másik helyen, nem tudom hol. Eltöltöd? No. Nézzétek? Jaj, de csak. Na.
Na, ebben záruljuk le a napot, ha ide néz a cica. Cica! Jó van, ide. Ide. Nem. Sziasztok! Várj. Átjött a másik cica, mégsem záruljuk. Abban is. Azt is. Jól van. Bocs. Jól van. Itt van. Itt van. Itt van a Civi. A nagyobbik. Jól van. Jól van. Aki átment az előbb a szomszédba. Jól. Jól. Na. Most nem tudom, mit akar, de ő a cikát nem velem akar lenni. Ennyi is lett volna a videó. Nézzük, hogy olyan a Civi. Most, Sziasztok! Sziasztok!